Az autómosás nem csupán egy rutin feladat kell legyen, hanem igazi élmény. Számos más autómosóval ellentétben az Erle minősített autómosóiban nagy gondot fordítunk arra, hogy lehetőséged legyen autód mosására a megfelelő hőmérsékletű meleg vízzel, magas nyomással, kizárólag Erle márkájú tisztítószerekkel, megfelelően karbantartott és rendszeresen ellenőrzött önkiszolgáló autómosóban. Tudj meg többet arról, hogy az Erle minősített autómosó programjai hogyan segíthetnek abban, hogy autód makulátlanul tiszta legyen. Kezdjük az Erle Rim Cleanerrel történő felnitisztítással. Ez a program egy különleges, lúgos tisztítószert használ, amely hatékonyan távolítja el a makacsszennyeződéseket anélkül, hogy károsítaná a felnik felületét. Miután bepermetezzük, ajánlott várni egy kicsit, hogy a szer hatni tudjon, mielőtt tovább lépnénk a 2. programra, a magas nyomású tisztításra. Fontos megjegyezni, hogy ez a program nem elérhető minden Erle mosóban. Az első program az aktív habos előmosás. Ez a program a zöld tömlővel ellátott hablándzsával működik. Ennél a programnál a lágyított hidegvízhez az Erle Foam Plus aktív habját adagoljuk, sűrű habot képezve az autó felületén. Ennek a programnak az a szerepe, hogy feloldja a jármű felületén lévő szennyeződést, megkönnyítve a tényleges tisztítást a következő programmal, amely a magas nyomású melegvízzel és az Erle Active Power Pearl szilárd mosószerrel történő tisztítás. Az Erle Active Power Pearl késleltetett oldoldású, rugalmas mikrorészecskéi, melyek ezernyi apró szivacsgömbként működnek, a meleg lágyított víz segítségével hatékonyan tisztítják a jármű felületét. Az Erle által kínált habkefe természetes szálakból készült, amelyek gyengéden, de hatékonyan tisztítják a jármű felületét, karcolás nélkül. A következő lépés a köztes öblítés, amely tiszta vízzel eltávolítja a mosószer maradványait, valamint az oldott szennyeződéseket. Ezután mindössze annyi a teendőnk, hogy ápoljuk a felületet a lágyított, meleg vízhez adagolt nanotechnológiás viasz segítségével. A szintetikus előállítású nanotechnológiás viasz által a jármű felülete optimális védőréteget kap, és a víz gyorsan lefolyik a csillogó felületről. Emellett a védőrétegnek köszönhetően a szennyeződés nem fog erősen tapadni a felülethez. Az Erle mosási programjának utolsó lépése a lágyított és ásványi anyagmentesített ozmózis szűrt vízzel történő öblítés, amelyhez hozzáadódik az Erle Superfinish száradás segítő adalék, aminek erőteljes vízlepergető hatása van, és felgyorsítja a száradási folyamatot. Ebben az utolsó mosási szakaszban alaposan leöblítjük a felületről a szennyeződés maradványokat, a mosószert, az ásványi anyagmentesített víz pedig foltmentes száradást biztosít a jármű számára. A mosási folyamat végeredménye egy tiszta, ragyogó felületű jármű. Keresd a legjobb minőséget autódnak az országszerte elérhető Erle minősített autómosóiban. A minősített autómosók listája folyamatosan bővül, és a te városod lehet a következő. Légy résen!